Aguinagalde a beálló most a spanyoloknál. Ő az, aki bekerült Urios Fonseca sérülése után a keretbe. Iváncsik Tamástól, Iváncsik Gergő majd vissza, félelmetes rohanás és gyönyörű gól! Hullám gyorsan fejezte be a Tomi az akciót. Ügyes volt. Hogy de jól számoltuk ki, hogy itt le lesz húzva a labda a szélre szép magyarsággal, és azt mutatják, hogy hozzáért még az egyik magyar kéz maradt tehát a spanyoloknál a labda. Császár irányít, Galuska és Ilyes a két átlövő a mieinknél. Ilyes, Császár. Föltették a kezüket a bírók, várható volt, de szép gól! Gyönyörűen látta meg, hogy ott van a két ember között test mellett a hely. A kapusnak nehéz volt. Zubai, benn van! Jó váltás a spanyoloktól, ez kiállítás lesz. Levitte a súlypontját Alberto Entrerríos, és Galuska a nyakát kapta el sajnos. De benne volt azért Entrerríos rutinja is. De jogos, lemaradt róla, érezte ő is, amikor már ütköztek. Az első kiállítás ez a mérkőzésen, semmi. Aguinagalde második kihagyott Zicsere, és Iváncsik Tamás már szinte a másik hatosnál. Úgy van. A negyedik gólja Iváncsik Tamásnak indulásból félelmetes. Ujezevics azonnal őt keresi a labdákkal, és meg is találja rendre. Ilyes cselez, kiválóan! Óriási gólkő Ilyes! Ember hátrányból lövünk 2 gólt. Rokasz büntetője, és Ujezevics kivédi! Ilyes, most jön Gál. Ilyes, nagy. Most vissza Ilyesnek. Oh! Hihetetlen extázisban kézilabdázik Ilyes Ferenc. Fantasztikus jól játszik eddig az Ilyes felé. 1 gól most a különbség.